Amikor dühös leszel, nem mindig tudom, mit rontottam el. Csak azt érzem, hogy valami nagyon nincs rendben. Valami bennem, vagy körülöttem. Néha csak megkérdezek valamit, és te már fújsz egyet. Néha csak elfelejtek valamit, és már kiabálsz. Olyankor összerezzenek. Nem azért, mert félős vagyok, hanem mert sok bennem az érzés, és gyorsan telítődöm. A hangod olyan, mint egy ajtó, ami becsapódik a lelkemben. Hangos, váratlan, hideg. És én nem tudom, hogyan nyissam ki újra. Csak ülök ott, és próbálok nem zavarni. Próbálok jó lenni. Próbálok kevés lenni. De legbelül azt kérdezem, ha nem tudom mindig jól csinálni, akkor is szeretsz. Mert néha úgy érzem, a szereteted feltételekhez van kötve. Ha gyorsabban csinálod, ha nem vagy ilyen hangos, ha nem fakadsz sírva, de én nem mindig tudom, hogyan kell másképp. Tudod, nekem elég lenne egy kis türelem. Egy perc, amikor nem kell sietni. Egy pillanat, amikor megfogod a kezem, és azt mondod, tudom, hogy igyekszel, látlak, hallak, szeretlek így is. És én akkor megnyugodnék. Nem kellene többé kevésnek éreznem magam.